It's my pleasure to welcome everyone. Thank you for spending time with Szép Élet and learning about Ilike Organic Skincare. Én 40 évig kozmetikus voltam, és egy nagyon szegény világban voltam kozmetikus, és szövetkezetben dolgoztam fodrászokkal. Na most semmiféle ellátmányunk nem volt, semmi. Úgyhogy volt, és falusi származású vagyok, tehát ismertem a növényeket. Tudtam azt, hogy a növények azok, amik egy parasztembernek, meg az országnak is ételt, italt, házat, hazát ad. De hát az olyan természetes volt nekem, hogy én a növényekhez nyúljak, mert a fű mindig nő a réten, pláne az én kozmetikus koromban még nem voltak megfertőzve a legelők, meg a füvek, meg a hegyoldalak. A kertünkben meg gyümölcstermők fák voltak, tehát a gyümölcsöt onnan vettem, a szomszéd üzlet meg egy zöldséges bolt volt, ahol megvettem a káposztát, a répát, a paradicsomot, ezt, az amaszt, amik fantasztikus, hogy milyen tudásúak voltak. Ezt-azt csináltunk, laboráltunk, mert nagyon jó volt a kozmetikus képzés. Első, nem csak Európában, hanem a világon is első helyen állt a magyar kozmetikus képzés. Ugye tanultunk laborálást is, hát amiket csináltunk kis krémeket, ezt-azt eladhattuk a vendégeknek. De a vendég is csak akkor vette meg, ha az használt. Hát mindig azt mondtam, hogy mindig a tapasztalat dönti el, hogy mi az igazság. A legszebb elmélet, és azt mondta Claude Bernard, hogy a legszebb hipotéziseket is dobjuk el, ha egyetlen ponton nem egyezik a tapasztalattal. Az én édesanyám az Ilcsi néni, aki a mai napig is, hála Istennek, teljes aktivitásban és lendületben dolgozik a szakmáért, a kozmetikus szakmáért. A termékek fejlesztésénél, amikor a zöldségekhez, gyümölcsökhez és a gyógynövényekhez nyúlt, akkor több évtizedes kutató munkát fejtett ki a napi munka mellett, mert ő praktizált, mint kozmetikus. Hát ő most már 80. évében van, úgyhogy mint kozmetikus már nem dolgozik, de a kutatással fejlesztése a mai napig is 10-12 órában foglalkozik, és hát ebben vagyok én neki a munkatársa most már 25 év óta.
A legfontosabb az, hogy a bőrnek, illetve a vendégnek a problémáját meg tud oldani.